A hajnal még nem jött el. Kenshin térden ült az erdő szélén egy farkassal szemben. Az állat szeme sárga volt, vad, de értő. Kenshin tenyerét a farkas orra elé tartotta. Rajta egy darab rongy. Yuki ruhájából szakadt, hónapokkal ezelőtt. Az utolsó nyom, ami maradt belőle. A farkas megszagolta. Egyszer, kétszer, és aztán megfordult, elindult. Kenshin felállt, a többi farkas követte, és ő is. 3 napig mentek. Keletre, a folyó mellett. Aztán felfele a hegyeken. A farkasok nem tévedtek, nem álltak meg. Mintha éreznék, mintha tudnák. Kenshin hallgatott, csak követte őket. És a szívében valami égett, nem remény, hanem elszántság, mert ha Yuki meghalt, akkor a Gyujami is hal meg, minden tagja, lassan, fájdalmasan, de ha él, akkor nincs hatalom, ami megállíthatja Kenshint. A 3. napon megtalálták egy völgyet, sötétet, körülvéve fákkal, és a völgy mélyén épületek. Nem falunak épültek, hanem börtönnek, magas kerítések, őrtornyok és árnyékharcosok. Sok, túl sok. Kenshin lefeküdt egy szikla mögé, figyelt, számolt, 15 harcos, talán 20, mind edzett, mind felfegyverzett, és a völgy közepén egy kőépület, ablak nélkül, ajtóvassal megerősítve. Ott van, ott kell lennie. Kenshin nem vonult vissza, nem várt, csak készült. Éjszaka jött le, csendesen. A farkasok szétterültek, mintha egy láthatatlan parancsot követnének. Kenshin a Getsugát a hátára kötötte, és lassan elindult lefelé. Az első őrt nem látta jönni, csak egy mozdulatot érzett, és akkor egy kéz a torkán, és csend. Kenshin húzta a testet az árnyékba, ment tovább. A második őr a toronyban állt, Kenshin felmászott, csendesen, mint egy árnyék, és amikor az őr hátra nézett, már késő volt. Kenshin letolta, és az őr nem kiáltott, de a 3. őr éber volt. Meglátta Kenshint, és kiáltott. Betörő! A völgy felriadt. Árnyékharcosok rohantak elő, kardok villantak, és Kenshin kihúzta a Getsugát. Nem volt több titok, nem volt több lopakodás, csak harc, és ő kész volt rá. Az első harcos jobbról támadott. Gyors volt, de nem elég. Kenshin oldalra lépett, a Getsuga keresztbe vágott, és a harcos elesett. A második balról jött, Kenshin blokkolt, ellökte, és hátulról egy harmadik. A Getsuga hátravágott. Nem látta, de érezte, és a harcos kiáltott, és elhallgatott. A farkasok bekapcsolódtak, nem vártak parancsra, csak tudták. 2 nekiugrott egy harcosnak, leütötték, egy másik a toroknak ugrott, vér fröccsent, és a völgy káoszba torkollott. Kenshin nem állt meg, futott az épület felé. 2, 3, 4 harcos állta útját, mind egyszerre támadott. Kenshin gurult, ugrott, vágott, a Getsuga csillogott, véres volt, de nem tört, egy harcos lándzsát dobott. Kenshin kitért, a lándzsa belehasított egy fába. Kenshin előreugrott, a Getsuga levágta a harcos kezét, és a harcos térdre rogyott, de akkor egy újabb kiáltás. Állítsd meg! Kenshin megfordult, és látta. Egy harcos állt a kőépület ajtajában, álarcban, fekete köpenyben, és mellette egy alak, vékony, leroskadt, lánc a csuklóján. Yuki. Kenshin megfagyott, az arca mozdulatlan volt, de a szeme kiáltott. Yuki felemelte a fejét, és látta Kenshint, és egy pillanatra valami megváltozott az arcán. Nem öröm, hanem remény. Egy lépés, mondta az álarcban lévő harcos, és meghal. Kenshin lassan leengedte a Getsugát, de nem dobta el, csak állt, és gondolkodott gyorsan. Az álarcban lévő harcos Yuki hajába markolt, felhúzta, és Yuki felsikoltott. Kenshin szeme elkeskenyedett. Engedd el, mondta halkan. Vagy? kérdezte a harcos. Vagy megdög lesz. A harcos nevetett. Nagyképű vagy farkasvérű, de nem vagy elég gyors. És ekkor Kenshin mozdult.
nem előre, nem hátra, hanem oldalra. Egy farkas ugrott, nem a harcosra, hanem az ajtóra. Rávágott a lábával. Az ajtó meginog, a harcos megzavarodott. Egy pillanatra lenézett, és Kenshin már mozgott. Feldobta a getszugát. A kard megpördült a levegőben, és alatta Kenshin futott. A harcos fel akart emelni, de Kenshin ott termett, ököllel, az álba. A harcos hátra zuhant, és a getsuga visszahullott Kenshin kezébe. Yuki elesett, de Kenshin ott volt, elkapta, megtartotta, és nézett a szemébe. Te vagy, suttogta Yuki. Igen, válaszolt Kenshin, és elmegyünk. Yuki kezén lánc volt, vastag, nehéz. Kenshin a getsugát emelte, levágta. Egyszer, kétszer, a lánc eltört, Yuki szabad volt, de gyenge, alig állt a lábán. Kenshin átkarolta, és futni kezdett, de az épület mögül újabb harcosok. 6. Mind felkészült, mind halálos. Kenshin megállt, Yuki mögé lökte. Maradj mögöttem! Yuki bólintott, és Kenshin előrelépett. A 6 harcos kört alkotott, lassan közeledtek, nem rohantak, csak szorították a kört. Kenshin forgott, figyelte őket, és amikor az első támadott, ő már készen állt. A getsuga keresztbe vágott, az első harcos kibillent, de a második hátulról. Kenshin megérezte, hátralépett, a kard megvágta a vállát, vér csordult, de Kenshin nem állt meg, megfordult, levágott, és a harcos elesett. A többi támadott egyszerre. Kenshin blokkolt, kitért, vágott, de 4 az sok, túl sok. Egy penge eltalálta az oldalát, egy másik a lábát. Kenshin térdre rogyott, és a harcosok körülvették. De ekkor Yuki kiáltott. A bal oldalon! Kenshin jobbra gurult, egy kard lecsapott, de elhibázta. Kenshin felállt, és ekkor a farkasok. Mind egyszerre. Nekiugrottak a harcosoknak. Nem öltek, csak zavartak, leütöttek, martak, és Kenshin kihasználta. A getsuga levágott. Egyszer, kétszer, 3-szor, és a harcosok elestek. Amikor az utolsó is elesett, Kenshin lihegett, véresen, fáradtan, de állt. Yuki odament hozzá, megtámasztotta. Menjünk, mondta halkan. Kenshin bólintott, és együtt elindultak. De a völgy szélén valaki figyelte őket, fekete köpenyben, ezüst maszkban, nem mozdult, csak figyelt. És amikor Kenshin és Yuki eltűntek az éjszakában, az alak lassan megfordult, és egy papírt tett egy hollóra. A holló elszállt, és az üzenet elindult. A farkasvérű megtalálta a lányt, és mindketten élnek. A 10. kard mozogjon. Napok teltek el. Kenshin és Yuki mentek. Nem beszéltek sokat, csak mentek. Yuki gyenge volt, alig evett, alig aludt, de kitartott, mert tudta. Ha megáll, ha megadja magát, akkor minden hiába való volt. Kenshin vigyázott rá, adott neki vizet, ételt, és amikor Yuki leült pihenni, Kenshin őrködött. Nem aludt, nem pihent, csak figyelt. Egy éjszaka Yuki megszólalt. Miért csináltad? Kenshin nem nézett rá, csak a tűzbe, mert kellett. De miért? Kenshin lassan felnézett, és nézett Yuki szemébe, mert én vesztettem már eleget, és téged nem akartam elveszíteni. Yuki hallgatott, és aztán lassan bólintott. Köszönöm. Amikor a kék sárkány klán völgyéhez értek, Aoshi már várt rájuk. A kapuban állt, karba font kézzel, és amikor meglátta Kenshint és Yukit, lassan bólintott. Megtaláltad. Igen, válaszolt Kenshin. Aoshi Yukira nézett. Ő maradhat, de tudnod kell, a Gyujami nem felejt. Kenshin komolyan nézett rá. Tudom, és nem is érdekel. Aoshi elvigyorodott. Jól van, akkor gyertek. De azon az éjszakán egy újabb üzenet érkezett. Nem papíron, hanem véren. Egy halott harcos feküdt a kapu előtt, mellkasára egy üzenet vésve. A farkasvérű ellopta, ami a miénk, és most fizet. Aoshi elolvasta. Kenshinnek mutatta. Kenshin arca mozdulatlan maradt,
de a szeme megkeményedett. Jönni fognak. Tudom, válaszolt Aoshi. Akkor készüljünk. A völgyben csend volt, de mindenki érezte, valami közeledik, valami sötét, és hamarosan minden eldől. Kenshin állt a hegygerincen, Yuki mellette, és a farkasok körülöttük. Mit fogunk tenni? kérdezte Yuki halkan. Kenshin lassan kihúzta a getsugát. Harcolni, válaszolt. Amíg már nem tudunk. Yuki bólintott, és a távolban, az éjszakában egy árnyék mozdult meg. Fekete, hideg és halálos. Folytatjuk.